Sziasztok! Arra gondoltam, hogy mivel grillezni fogunk a hétvégén, ezért levideózom nektek, hogy én mivel is készülök ilyenkor. Leszünk jó páran, és többféle dolgot szeretnék már előző nap, tehát a mai napon előkészíteni, hogy ne aznap, amikor jönnek a vendégek, akkor kelljen mindent megcsinálni, meg szerintem van olyan, főleg az egy-két saláta, aminek jót is tesz az, hogyha esetleg egy estét a hűtőben tud lenni. Van egy hosszú listám, amit meg szeretnék csinálni. Kb. A sorrend is megvan, hogy hogyan szeretnék haladni. Lényegében amiket csinálni fogunk, az egy ilyen ecetes lilahagyma lesz, egy kukoricasaláta, egy uborkasaláta, egy sült paprikás humusz. Csinálni fogok szalszát, mert vettem tortilla chipseket is. Ez inkább így, amikor érkeznek a vendégek, meg így miután már befejeztük a vacsorát, és még iszogatunk, akkor legyen mit rákcsálni. Amit ma még előkészítünk, az a pite tészta, mert egy epres pitét szeretnék csinálni. Ezt hogy hogyan kell pontosan kiejteni, de azt a fajtát, aminél a pite tésztát ugye csak így nyújtott kerek formára, középre oda helyezed az adott gyümölcsöt, amit szeretnél használni, és akkor így oldalról így ráhajtogatod a pitét, vagy hát a pite tésztát, és ilyet szeretnék csinálni eperből. És akkor ehhez a pite tésztát megcsináljuk már ma, hogy holnap már csak nyújtani kelljen, és mehet is a sütőbe, mert az eper, amit használok hozzá, az csak ilyen kis karikákra felvágom, beporcukrozom, és adok hozzá kukoricakeményítőt, és ezt fogom összeforgatni, meg szerintem talán egy kicsit citromlevet, megkóstolok egy-két epret, hogy mennyire édes. Hogyha nem annyira édes, akkor szerintem nem kell citromlé, de lényegében ebből fog állni. És akkor amit ma még előkészítünk, az a húspác, mert azt így le kell főzni, egy ilyen gochujangos, csípős húspácot fogok készíteni, és akkor vettem még grill kolbászokat, azokkal nem kell semmit csinálni. És akkor a holnapi napon fogjuk kisütni a pitét, bepácolni korán reggel a húst, mert a grillezés az inkább így késő délután 5-6 körül lesz csak, addigra bőven elég, hogy pácolódik majd a hús. Illetve amit még csinálni fogunk holnap, az az, hogy sütök hamburger zsemléket, mert egyrészt már nagyon régóta szeretném újra csinálni. A grillezéshez is teljesen jó, tehát hogyha valaki úgy szeretné enni a húst vagy a kolbászt, hogy zsemlébe rakni, akkor megvan rá a lehetőség, de hogyha csak így mellé enni, az is teljesen jó, csak gondoltam, legyen valami házias kenyér, így a saláták mellett, és akkor ezt a zsemlét gondoltam, hogy akkor ez jól fog passzolni hozzá, meg vendégeknek talán egyszer csináltam csak eddig, és akkor gondoltam, most megint előveszem ezt a receptet. Tehát mondtam, hogy vettem chipset, vettem még padronpaprikát is, azt is majd holnap fogjuk kisütni. Tehát mi nagyon szeretjük azt, hogyha a húsból igazából, most mondom azt, kétféle lesz szeletelt tarja, grillkolbászok, de legyen többféle zöldség, tehát így saláta formájában, amit lehet hozzá enni, meg természetesen vannak itthon szószok, és akkor tényleg mindenki azt tud enni hozzá, amit szeretne. Így akkor biztos amúgy is, hogy marad másnapra, meg lehet, hogy harmadnapra is. Én inkább egy kicsit mindig többet szoktam venni a húsból, hogy véletlenül se legyen az, hogy az utolsó szeleteket nem meri elvenni senki, illetve soha nem lehet tudni, mivel kora délután kezdünk már, hogy ide jönnek, és itt lesznek késő estig. Ilyenkor néha szokott az is lenni, hogy nem tudom, 5-kor eszünk, és akkor 9-kor valaki megint enne egy szelet húst, és akkor legalább van bőven. Na mindegy, szóval ennyi mindennel fogok készülni, és akkor gondoltam, ezeket így megmutatom, hogy én hogyan csinálom, és hát ha ti is esetleg van lehetőségetek egyrészt grillezni, és készülött grillezéshez, hogy akkor lássátok azt, hogy én mikkel szoktam készülni. Én azt mondom, hogy 80%-ban ezeket szoktam csinálni, mert ezt tudom, hogy tényleg mindenki szeretni. Én például nem szeretem, meg mások sem annyira, hogyha csirke van grillezve, mert az könnyen kiszárad. Nagyon gyakran van, hogy annak inkább odaragad a húsa a grillrácshoz, tehát hogy nekünk az úgy annyira nem jött be, tehát ezt a két kombinációt szeretjük a legjobban. És akkor amit még fogok csinálni mostanában, hogyha így elmegyünk valahova,
és koktélozunk esetleg, akkor teljesen rákattantam erre a Hugo koktélra, ami igazából abból áll, hogy bodzaszörp, prosecco és szóda, illetve egy kis lime. Mentát is kell az eredeti koktélhoz rakni, de azt most nem találtam sehol, úgyhogy ezekből az elemekből fog állni, és akkor ez egy ilyen jó kis frissítő koktél így a meleg időre, jó időnek nézzünk elébe, úgyhogy ennek nagyon örülök, hogy jó idő lesz. Na de akkor azt gondolom, hogy elég volt így a felvezetőből, jó hosszú lett, bocsi érte, és akkor mutatom is folyamatosan, hogy akkor miket készítek. Talán az egyik legegyszerűbbel kezdjük. Nem sietek, ezért igazából nem szeretném azt, hogy most nem tudom, egyszerre 2-3 dolognak nekiállok, tehát valamit elkezdek, akkor azt befejezem. Szóval megcsináljuk a kukorica salátát, ami igazából abból áll, hogy 2 konzerv kukoricát fogok most ide beleönteni, és akkor van egy fél fej lila hagymám. Meglátom, hogy ez úgy elég lesz-e, vagy esetleg még használok fel egy másikat, de ezt mindenképpen el akartam használni, mert már ott van egy ideje a hűtőben, most meg beleesett ide a külseje. Szóval lila hagymát is rakunk hozzá, meg természetesen só, bors, tejföl és majonéz, és azért is jó szerintem amúgy a kukorica salátának, hogy áll egy estét a hűtőben, mert akkor így legalább a lila hagyma is egy kicsit kiengedi az ízét. Már amúgy előre kiválogattam azt, hogy melyik dolog milyen tárolóba megy, és hogy helyet raktam a hűtőben, hogy utána be is tudjam rakni őket. Ilyenkor ez is egy kicsit ilyen logisztika, hogy hogyan is férünk el. Főleg így, hogy most még dobozostul vannak bent a húsok, mert azt majd csak holnap pácoljuk be. Na mindegy, szóval tele lesz a hűtő bőven. És az a jó, hogy ma nem kell ebédet főzzek, mert tegnap csináltam babfőzeléket, és akkor annak a maradékát esszük ma. Fogalmam sincs az arányokról, tehát tényleg érzésből csinálom, de általában amennyi evőkanál tejföl, dupla annyi majonéz. És amúgy emiatt is szeretek dolgokat előre megcsinálni, mert hogyha itt most jó nagy rumlit csinálok, meg rengeteg mosogatnivalót, akkor azt még ma el tudjam intézni, és ne holnap még azon is stresszeljek, hogy oké, fel kell mosni, fel kell törölni, rengeteg a mosatlan. Amúgy nekem a kukorica saláta az, ez a majonézes kukorica saláta az, ami nélkül nincsen grillezés. Nem tudom, hogy nektek van-e olyan köret, vagy bármilyen elem, amit úgy érzitek, hogy ha ti esetleg tudtok grillezni, és grilleztek, akkor mit kell mindig csinálni, mert vagy te szereted, vagy a család nagyon szereti, és ezért mindig ott kell legyen az asztalon. Kíváncsi vagyok, hogy nálatok mik szoktak ilyenkor készülni. És majd ezt például kb. Amikor úgy elvégeztem mindennel, akkor lesz, hogy megkóstolom, mert addigra adja ki úgy igazán az ízét. Ez készen is van. Bocsi, hogyha itt nagyon hangos a kanálkám. És amúgy általában tényleg mindig rögtön olyan tárolóba is teszem, amit holnap ki is tudok rakni az asztalra, és akkor nem kell még egyszer valami másba átpakolni. Úgyhogy ez készen is van, mehet a hűtőbe. Az uborka salátát én nem szoktam, vagy hát az uborkát én nem szoktam meghámozni. Szerintem az egy pazarlás. Mármint lehet, hogy valaki nem szereti a külsejét, akkor tök meg tudom érteni, de én ezt rajta szoktam hagyni. A végét az uborkának már mindig késsel szoktam, még hogyha azok egy kicsit vastagabbak is lesznek, de féltem annyira az ujjamat, hogy ne kockáztassak. És akkor amit rakok bele, az cukor, ecet és só. Először én mindig külön kikeverem, és egy picit megkóstolom, így próbálom ahhoz is igazítani, hogy az uborka majd fel fogja venni, és nem lesz olyan erős, mint amit éppen kóstoltam, de szerettem inkább így kontrollálni, mint hogy itt sózzam, meg ecetezzem. Egy nagyon minimális vizet, tehát kb. 1 vagy 2 evőkanál vizet raktam ide most bele, mert a sótól meg a cukortól amúgy is fog ereszteni levet az uborka.
Tudom, hogy mások van, hogy esetleg fokhagymát is raknak bele, azt én nem szoktam ide rakni, én inkább szeretem ezt az édes, ecetes ízt, és hogy ne a fokhagyma domináljon. Közben elmegy a hangom. Jó. És akkor ezt most alaposan átdolgozzuk. Szuper. És ezt is majd miután mindennel végeztem, meg fogom nézni, és meg fogom kóstolni megint, hogy jó-e az ízesítése, illetve hogy mennyi levet eresztett, mert hogyha esetleg nincsen elég lé rajta, akkor azzal egy picit még fel szoktam önteni, úgyhogy ez is mehet a hűtőbe. Következőnek ehhez az ecetes lilahagymához egy ilyen kis befőttes üveget fogok használni, és ezeket a lilahagymákat amennyire lehet, minél vékonyabbra fogom felszállni, és jól belenyomkodom. Most egyelőre 3 lilahagymát vágtam fel, de szerintem majd még 1 fog kelleni, és akkor ebbe fog menni egy hasonló keverék, mint az uborkához, csak ebbe most fogok rakni borst is, illetve ebbe forró vizet fogok önteni, hisz az a lényeg, hogy azért is csinálom a mai napon, a színét egy kicsit eressze ki, és puhuljanak meg a lilahagymák, úgyhogy ezért is lesz az, hogyha ide beleöntöttem a forró vizet, pultra félreteszem, megvárom, hogy kihűl, és akkor utána mehet ő is be a hűtőbe. Na hát elejtettem pár könycseppet, mire ezeket felvágtam. Szerintem elég lesz ez a 3 ebbe az üvegbe, úgyhogy most egyelőre nem vágok többet, és igyekszem minél jobban belenyomkodni. Hát ez szuper, nem is emlékeztem már, de akkor most már jó lesz, Kata, hogyha megjegyzed, hogy ebbe 3 fejlilahagyma fér. És akkor most is, mint az uborkánál is, előre kikeverem a dolgokat. Ez most kb. Amúgy fél liter víz, de szerintem ez mindig egy picit több, mint ami belefér az üvegbe. De inkább egy picit többet keverek ki. Picit megkóstoljuk. Nincs is jobb annál, mint amikor meleg ecetes vizet kóstolsz, egy picit cukrot rakok még hozzá, és akkor szerintem jó is lesz. És ezzel is meg vagyunk, ezt most félreteszem a pultra, mint mondtam, és amikor kihűlt teljesen, akkor mehet a hűtőbe. És tényleg azért fontos, hogy nagyon forró víz legyen, mert hát a lilahagymától is pikpak le tud hűlni, ezért tényleg a maxon megy rá a forró víz. Elkezdtem melegíteni a sütőt, és berakjuk a paprikákat a sütőbe. Már egyszer csináltam a csatornán ezt is, az is sokatoknak tetszett. Igazából azt csinálom, hogy az alap humusz receptemhez hozzá pürésítek, vagy hozzá adok sült paprikát, ami hát most egy ilyen 2-3 darab, mert van 3 ilyen nagyon kis picike, meg egy nagyobb, úgyhogy azt mondanám, hogy ez egy ilyen 2 kápia paprika kb. Már megmostam őket. Én nem szoktam például leszedni a külső részét, tehát van, aki leszedi, most nem tudom, hogy ezt a héjának, vagy minek mondjam ezt a részt, amikor megsül a paprika, és ezt leszokták szedni a külső részt, de én nem szoktam azt se leszedni, mert az is csak pazarlás, vagy legalábbis én úgy gondolom. Tehát, hogyha nyersen is megeszem, akkor sülten miért ne enném meg, ettől még ugyanolyan finom lesz a humusz. Talán aki leszedi azért, hogy ne legyen annyira darabos, és hogy inkább simább legyen, de például a csicseri borsónál is én nem szoktam leszedni a külsejét. Egyszer vagy kétszer volt, hogy itt szöszöltem vele, de hát az életkedvem is elment, mire minden egyes darabról lejött a külső része, úgyhogy Isten ments, hogy azt én még egyszer megcsináljam.
A sütőt igazából 200 fokra melegítettem, és hát szerintem egy 20 percet lesz bent. Majd figyelem, a lényeg, hogy kezdjen egy kicsit fekete lenni a külseje, és akkor már jó is. Mennek be akkor a paprikák a sütőbe. Természetesen meg fogjuk várni majd azt, hogy ezek kihűljenek teljesen, és csak utána kezdem el csinálni a humusz alapot, és adagolom ezeket hozzá fokozatosan. Közben megebédeltünk, és kihűltek a paprikák is, és egy mosogatógépnyi cuccot kiszedtem, és most visszaraktam, tehát félig meg van telve. Na mindegy, szóval tudom majd még tölteni, hisz összekenek még jó pár dolgot, de a lényeg, hogy akkor most megcsinálom ezt a sült paprikás humuszt. Ennek a receptjét már egyszer egy ilyen short formában is megosztottam veletek. Természetesen a leírásban ott lesz a linkje a shortnak is, illetve a részletek, hogy én miket rakok ide bele. Ami elengedhetetlen, az a tahini. Egyszer volt már, hogy valaki kérdezte, hogy a tahini helyett mit lehet belerakni, hát semmit. Ha rendes humuszt szeretnél csinálni, akkor viszont be kell szerezni ilyet. Hát most nem feltétlenül ezt a márkát, de a tahini a lényeg. Úgyhogy ezt most gyors összeállítom, és akkor folytatjuk a többivel. Amint láthatjátok, gyönyörű szép színe lett, úgyhogy most kóstolok egyet. Kell esetleg még bele só vagy bors. Talán egy pici sót rakok még. És ez tökéletes lesz arra, hogyha valaki ezt csak így a hús mellé szeretné, vagy hogyha hamburger szendvicset csinál, akkor ahhoz fel lehet használni. Illetve természetesen, hogyha nem fogy el, akkor nekünk legalább a következő pár napra van ilyen is. Ez azért eláll egy jó pár napig. Ha ezt le tudom zárni, akkor ez is mehet a hűtőbe. Ide már raktam lisztet, cukrot és egy kicsi sót. Igyekszem mindennek, aminek pontos receptje van, a leírásban feltüntetni, úgyhogy ott megtalálhatjátok majd, de a lényeg, hogy itt van 200 g liszt, kb. 20 g cukor, ami egy evőkanálnak felel meg, és egy csipet só. És én ezt ilyen robotgépbe szoktam rakni, sok másik tartalomgyártónál is látom ezt a trükköt, és először a száraz alapanyagokat egy picit összekeverem. Tényleg egy 3-4 másodperc, és akkor utána belerakom a vajat, ami hideg vaj. Ebből kb. 150 g-ra van szükség. Igyekszem most viszonylag gyorsan vágni a vajat, mert hát meleg van. És ezt is majd így fokozatosan kezdem darálni, hogy ilyen morzsás állagot kapjunk, és akkor ha az megvan, akkor még hideg víz fog hozzá kerülni. És akkor most már ilyen szép morzsás állaga van, és akkor adom hozzá a vizet, ami kb. 60 g jéghideg víz. Tehát jó az, hogyha esetleg van otthon jégkocka, mert az az ideális. Beleraktam ide egy jégkockát, ezt most hagyom egy pillanatig, hogy tényleg jól lehűtse a vizet. 3-4 evőkanál víz, fokozatosan kell ezt is hozzáadni, tehát miközben
pörög a gép, akkor adok hozzá mindig egy-egy evőkanállal. Most már ezt a pita tészta receptet is nagyon régóta használom. Rátesszük a tetejét, és leszedjük itt ezt a fenti részt. Igyekszem ezt egy kicsit talán közelebbről mutatni. És ilyen lett a massza. Az a lényeg, hogyha így összenyomod, akkor maradjon egyben. Kicsit félreteszek dolgokat, hogy tudjam összegyúrni. És még most, amíg kicsit puhább, addig már most megpróbálok kerek formát formázni, és nem baj, hogyha így repedezik, mert tehát, hogy ilyennek kell lennie, nem kell túl dolgozni ilyenkor. És majd holnap, amikor kezelni szeretném, akkor kb. Egy fél órával előbb kiveszem a hűtőből, és akkor könnyen tudom majd nyújtani, úgyhogy ezt elcsomagolom, és mehet a hűtőbe. Közben jelentem, azért kezd kialakulni mosogatni való is, úgyhogy pakolom be a dolgokat a mosogatógépbe is, meg hát a hűtő is kezd megtelni, de nem baj, már nagyon várom a holnapot, hisz ez az első grillezés, és én mindig nagyon szeretem, hogyha jönnek vendégek. Természetesen ők is fognak hozni majd édességet, meg rákcsát, tehát lesz bőven mit enni. A szalszához már felvágtam egy fél vöröshagymát jó apróra, ezt már nem szoktam csinálni felvétel közben, mert mindig elbőgöm magam, és akkor itt van jó pár szám apró paradicsom, most ez datolja vagy cseri paradicsom, már nem tudom, hogy mi volt a csomagoláson. Ezeket úgy fogom felvágni jó apróra, hogy ha itt gyűlik össze egy kis lé, azt nem fogom ide belerakni, hogy ne legyen túl vizes ez a szalsza, úgyhogy inkább csak a húsára, meg hát a külső részre koncentrálok, tehát hogyha enged egy kis levet, azt majd fel fogom itatni, hisz sózni is fogjuk, fűszerek kerülnek benne, és azok mind ki fogják szívni a nedvességet, úgyhogy azért erre odafigyelek. Ezért is szoktam ezt inkább ilyen kisebb paradicsomból csinálni, mert ebben kevesebb az ilyen lé, ami esetleg kárba vész. Szóval kerül bele majd egy kis lime-lé, só, bors, chili, fokhagyma granulátum, oregano és kömhény, úgyhogy ennél nagyobb adagot nem csinálok, mert ezt inkább a chipshez gondoltam, de hogyha valaki a hús mellé szeretné enni felőlem, azt is csinálhatja, de szerintem ennyi bőven elég lesz. Úgyhogy most a lényeg az az, hogy hasonlóan apróra ezeket a kis paradicsomokat felvágjam. Nem szeretem robotgépbe belerakni, mert akkor meg ilyen nagyon krémes állagú lesz, és én jobban szeretem, hogyha még egy kicsit azért érezni a paradicsom darabkákat, tehát hogy legyen textúrája ennek a szalszának, de mégis könnyen lehessen majd a tortilla chipsre rakni. Na hát ezzel elszórakoztam egy jó darabig, de akkor nincs megállás, és befűszerezzük. Szerintem azért is jó, hogyha ez előre meg van csinálva, mert itt is az ízek jobban összeérnek. Most például a chili is, amit beleraktam, az szerintem holnapra hozza ki a legjobban az ízét. És ez is jó, hogyha holnap megkóstolom, és úgy érzem, hogy esetleg valamit még bele kellene rakni, akkor azt még bele tudom rakni. És most mondhatnátok, hogy de hát Kata, miért nem vettél kész boltit? Én úgy vagyok vele, hogy egyrészt boltit nagyon ritkán szoktam venni, meg most amúgy is, hogy olyan ritkán van, hogy grillezünk, és barátok jönnek, akkor meg szeretnék inkább valami házit az asztalra letenni, és nem a boltit megvenni, hogyha úgymond van időm és lehetőségem, hogy ezeket itt mind elkészítsem, akkor miért is ne? Illetve lehet, hogy holnap, hogyha megkóstolom, akkor azt fogom gondolni, hogy egy pici cukrot rakok bele, hogy ne legyen túlságosan savas a paradicsom, de most egyelőre ez ennyi, nem nyúlok hozzá, mármint, hogy nem adok hozzá több dolgot.
mert ez holnapra ugye fog még egy kis levet is ereszteni, és akkor újra fogjuk kóstolni. Ez is mehet a hűtőbe, és akkor nincs más hátra, mint hogy a húspálcot elkészítsük, és ahhoz majd jönni fog Ákos is, mert ő szereti azt nagyon elkészíteni, meg másnap is a húsit bepácolni. Úgyhogy ezt ráhagyom majd, és nektek meg természetesen a leírásban ott lesz az is, hogy milyen pálcot használunk. Este 80. Én itt csinálok a dolgaimat. Csinálj csak a dolgaidat. Szóval este 80, és majdnem úgy volt, hogy nem tudjuk az eredeti pálcot megcsinálni, mert azt hittük, hogy van itthon gochujang, de nem volt. Úgyhogy az Ákos volt, hogy elszaladt a Lidlbe, hogy van-e ott, de végül írtunk a barátainknak, akik amúgy holnap jönnek, hogy nekik van-e gochujangjuk, és volt, úgyhogy most van nálunk is, úgyhogy végre így este 8-kor neki tudunk állni ennek a pálcnak, mert ezt majd össze kell főzni. Egy jó 20-30 percet kell rotyogtatni, és akkor hagyni kell kihűlni, bemegy a hűtőbe, és holnap bele tudjuk keverni a húst, úgyhogy ez egy kicsit hosszabbra húzódott ez a mai videózás, de nem baj, holnap reggel folytatjuk majd azokkal, amiket mondtam, úgyhogy most megmutatom, hogy hogyan állítjuk össze, és közben az Ákos méri ki a dolgokat, igazi csapatmunka, úgyhogy mutatom is, hogy hogyan néz ki. Víz, gochujang fokhagyma, eperlekvár, barna cukor, méz, szójaszósz, ketchup, rizsecet, gyömbér. Szeretném megköszönni 180 fok Celsiusnak, hogy támogatja a videót. Ez egy olyan weboldal, ahol különbözőféle konyhai kiegészítőket találtok, különböző márkákban, és az a jó hírem van, hogy van most egy 6000 forintos kupon, konyhakalandok kuponkódot, hogyha használjátok, akkor mínusz 6000 forint lejön a végösszegből. A leírásban lent megtaláljátok a linket a weboldalhoz. Jó böngészést és jó vásárlást kívánok nektek, és innen is köszönöm még egyszer 180 fok Celsiusnak, hogy támogatta a videót. Másnap van, és a mai napon 3 dolog lesz, amit meg kell csinálnunk, mielőtt megjönnek a vendégek. Az egyik, hogy bepácoljuk a húst, a pitét kisütjük, és a zsemléket is kisütjük. A zsemlével fogjuk kezdeni, hogy megcsinálom a tésztát, mert annak kell egy jó óra, másfél, mire szépen meg kell, és akkor utána süthetem ki, és amíg az kell, addig meg fogom csinálni a pitét is. És közben az Ákos meg bepácolja majd a húst a tegnapi páccal, amit készítettünk. Ezeket szeretném most itt még megcsinálni, mielőtt megjönnek a vendégek, és majd természetesen, amikor már itt vannak a vendégek, akkor mutatom majd, hogy hogyan sütjük a húst, meg hogy hogyan néz ki így minden együtt, de addig is kezdjük akkor a zsemlével. Bekészítettem ide a lisztet, az élesztőt és a langyos tejet, ezt most hagyom egy kicsit, hogy itt keljen, és megolvasztottam közben a vajat, ide készítettem a cukrot, meg a sót is már ide beleraktam, és még bele fog kerülni egy tojás, és amint úgy látom, hogy egy kicsit felé lett az élesztő, akkor mehet bele minden más hozzávaló, és akkor dagasztjuk egy jó pár percig.
hamburger zsemletészta is most kell jó meleg helyen, de szerencsére ma jó idő van, úgyhogy talán nem kell túl sokáig várni, hogy megkeljen. Közben az epreket megmostam, meg kivettem a tegnapi pitetésztát a hűtőből, hogy kicsit puhuljon, hogy majd lehessen gyúrni, és addig megcsinálom itt az epreket. Hát szerintem ilyen kis csikokra vágom, és igazából erre porcukor meg kukorica keményítő fog jönni, mert ettől lesz az, hogy egyrészt édes lesz, másrészt meg kicsit lesz tartása a keményítőnek köszönhetően, tehát egy picit ilyen zselésebb állagot fog kapni. A húsok is belettek pácolva, úgyhogy nagyon jól haladunk időben, mert hogyha ezzel megvagyok, mármint hogy a pitét is sikerül a sütőbe rakni, akkor készülődünk így más témában is, mint hogy terítés, meg hasonló. Szerintem addigra meg kell majd a hamburger zsemletészta is, és akkor azt is tudjuk formázni. Egész jól megpuhult a tészta, amit kivettem a hűtőből, úgyhogy nyújthatjuk. Mielőtt ez megtörténik, akkor úgymond keverem az epret, rakok bele 2 evőkanál porcukrot, egy teáskanál, egy zacskó vaníliás cukrot, és 1 evőkanál kukorica keményítőt, mert amíg kinyújtom majd a tésztát, addig tud egy kicsit levet engedni. És először majd úgy rakjuk a pitére, hogy lé nélkül, és majd amikor már bezártuk a pitét minden oldalról, akkor fogom ráönteni a maradék levet, és ez fogja eredményezni azt, remélhetőleg, hogy akkor így egyben maradnak majd az eprek szelés közben is. Na, szerintem pont jó mennyiség lett az eper, amit megpucoltam. Meg ne kérdezzétek, hogy ez most hány deka, fogalmam sincsen, mert amúgy 1,5 kiló epret vettem, amiből, nem tudom, 20% megpenészesedett, szóval, de nem az összeset használtam fel. Na és akkor elvileg ezt úgy kell, hogy hagyni kell minimális peremet, amit még úgy kényelmesen rá lehet hajtani. Igyekeztem ezt egyelőre csinálni mindegyik oldalon. Hát nagyon izgatott vagyok, mert így még eperrel nem csináltam, almásat már igen. Úgyhogy így nagyon kevés lé maradt, tehát nem olyan sok, azt hittem, hogy esetleg többet fog ereszteni. És akkor hajtunk egyet, és így áthajtjuk rajta. Nem kell túlságosan megnyomni, így első körben. Jaj, hát szerintem tök jó lett. Most egy picit itt, amiket ráhajtottam, azt oda csiptettem, amennyire tudom, mert azért most már kezd lágy lenni a tészta. Nagyon remélem, hogy nem fog kirepedni. Úgy. A sütő már elő van melegítve 190 fokra, és egy ilyen, 30-40 percet lesz bent, majd figyelni fogom. És akkor most ezt a maradék lét, amit eresztett, ezt ráöntöm. Kicsit a szélét itt lekenem tojással, és megszórjuk cukorral is. És akkor attól egy kicsit ilyen ropogósabb lesz. Nem is kicsit, hát alaposan megkenem inkább tojással, hogy biztosan egyben maradjon. Nagyon izgatottan várom, mert először almásat akartam, vagy hát szerettem volna csinálni, de gondoltam, ha már itt az eper szezon, akkor legyen eperből, mert almásat majd még mindig tudok később is csinálni. És ami megmarad, tojás, amit itt felvertem, azt majd a buciknak a kenéséhez is tudjuk használni, mert így legalább akkor ez se veszik kárba. Szuper. És akkor egy kis cukrot szórunk rá.
csodálatos, és akkor megy a sütőbe. Amúgy gyönyörű lett, itt, mint láthatjátok, van 2 helyen egy kis baleset, de amúgy is ezt hidegen fogjuk enni, tehát megvárom, míg kihűl, és akkor át tudom tenni egy másik deszkára majd. Amúgy nagyon jó illata van, finom kis ropogós lett itt a széle, tehát jó kis kemény, pont ilyenre szerettem volna csinálni, még most is bugyog, meg itt is az eprek plusz levet eresztettek, és ebben bízom, hogyha majd ez teljesen kihűl, mire hát fogyasztani fogjuk, bőven ki fog hűlni, hogy akkor majd szép szeleteket lehet vágni belőle, úgyhogy nagyon örülök, hogy egyelőre ez így jól sikerült. Abban azt gondoltam, hogy talán több helyen fog megrepedni, lehet, hogy néhol egy picit vékonyabbra nyújtottam a tésztát, meg már egy picit melegebb volt, tehát tényleg oda kell figyelni, hogy ez jó hideg tészta legyen, amikor az ember dolgozik vele, úgyhogy ennek ellenére, még hogyha történt is egy kis baleset, én nagyon örülök az eredménynek, úgyhogy ezt most megvárjuk, hogy így kihűljön. Természetesen mutatni fogom, amikor majd szeljük, és most el is érkezett az idő, hogy a zsemléhez a gombócokat is megformáljuk, mert utána még annak is egy fél órát egy kicsit kelnie kell, miután megformáztam, és akkor azokat is lehet sütni. Amint láthatjátok, csodálatosan a duplájára kelt a tészta, és most én elvileg ebből egy ilyen 8 gombócot fogok csinálni, de most így úgy döntöttem, hogy nem méregetem, hanem kb. Egy kicsit ilyen szemmértékre hagyatkozom. Kinyújtom így, és akkor ezeket fogom így elosztogatni, vagy hát elfelezgetni, és akkor így 8 darab fog kijönni belőle. Kb. egyszer, kétszer, és akkor ezekből csinálok kis gombócot. Tehát ilyen kis picik most, de azért fognak még kelni bőven. Meg hát nem is ilyen, nem tudom, retro bucikat akarok csinálni, amit a strandon lehet kapni, ami gigantikus. Ez igazából csak azért, hogy legyen valami házi kis kenyér vagy zsemle, azért szeretném igazából csinálni. Ha valaki szeretné, megtöltheti, ha csak így a húsok mellé szeretné enni, azt is lehet. Nagyon jó állaga van. Tényleg ennyit számít, hogy most már azért jó idő van, és hamar meg kell a tészta. És azért jó, hogy azt a tálkát, amiben kelesztettem, beolajoztam, mert így nagyon könnyen lehet ezen a deszkán kezelni, tehát itt már semmiképpen nem szoktam hozzárakni lisztet, mert az felesleges. És akkor egy picit becsipkedem az alját. Igen, valamelyik lehet, hogy egy picit nagyobb lesz, de az most egyáltalán nem zavar. Azért is szoktam ezeket a házi bucikat csinálni, mert én nagyon nem szeretem azokat a házi hamburgereket, vagy hát azokat a hamburger zsemléket, amiket bármelyik boltban lehet venni. Tehát én még jót nem vettem, mert annyira szétesik, nem lehet normálisan kezelni, tényleg nagyon fura, rossz állaga van, és akkor inkább csinálok házit. Na, ez most egy jó pici lett, nem baj. Most már így marad. Nem félek attól, hogy ne sülnének át egyszerre. És akkor így elhelyeztem ide őket. Picit, tehát letakarom egy konyharuhával, és akkor hagyom még itt a konyhában egy fél órát kelni. Annyi bőven elég, mert amúgy is jó meleg van, úgyhogy lehet, hogy fél óra se kell nekik, hogy egy picit látszódjon az, hogy megkeltek. És akkor utána fogjuk lekenni majd. Elkészültek ezek a csodálatos kis bucik is. Megvárom, hogy egy picit hűljön, hogy meg tudjam fogni és megnézni az alját is, és akkor el is köszönök tőletek majd, mert ez volt az utolsó dolog, amit úgy az érkezés előtt el szerettem volna intézni, de mint mondtam, fogok mutatni jeleneteket arról is, amikor már grillezünk. Na de, akkor most várjuk meg, hogy egy kicsit hűljenek.
Át is raktam őket rácsokra, és így néz ki az alja. Ha most nem haragszatok, nem tépem szét, és mutatom meg, hogy hogyan néz ki. Biztos vagyok benne, hogy nagyon jól sikerült, hisz nem most csináltam először, de majd, mint mondtam, fogtok látni azért róla a jelenetet, hogyha felvágjuk, meg amikor majd eszünk, így az ételekről. Úgyhogy nagyon örülök, hogy ezeket is megcsináltam, még természetesen azért emellett van kenyér, amit tudunk ilyenkor pirítani, de mindenképpen szerettem volna ezekkel a bucikkal kedveskedni. Na de hát akkor ez lett volna az én készülődésem, ami az ételeket illeti, így a partira, illetve amit még meg fogok sütni, bocsánat, az csak akkor, amikor már itt vannak, és a fiúk elkezdték a húst csinálni, az az, hogy vettem 2 doboz ilyen padron paprikát, és ezt egy wokban fogom 4-5 perc alatt jól megsütni, és megy rá egy kis só, és akkor ezt is lehet így rákcsálni mellé, és akkor azt hiszem mindent mutattam, amivel készültem. Én szeretek ilyen apró dolgokat előkészíteni, mert egyrészt mindig van valaki, aki valamelyik dolgot jobban szereti, mint a másikat, és akkor szeretném mindenképpen azt, hogy mindenki tudjon jó ízűen enni mindenből. Remélem, hogy tetszett ez a videó, hogyha igen, akkor megköszönöm, hogyha lájkoljátok, és hogyha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, akkor mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára, találkozunk a következőben, és még ne kapcsoljatok el, mert mint mondtam, látni fogtok még jeleneteket, de azért elköszönök tőletek. Sziasztok!